That's the one? Okay. Okay, very good. So when we talk about adultery, there's three types. Szót kell ejtsünk a házasságtörésről. 3 Emotional, területre lehet osztani, egy érzelmi, emotional, sexual, spiritual. szexuális vagy spirituális. So emotional adultery is very interesting. Az érzelmi házasságtörés, ez egy egész érdekes téma, Because emotional adultery is sharing something with somebody of the opposite sex, and so doing, you have no need to share with your own wife or husband. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy egy olyan érzelmi dolgot osztasz meg egy ellenkező neművel, amit utána már nem szükséges a házastársaddal. So you're making a connection with somebody of the opposite sex other than your spouse, and because of that connection, you share less and less with your spouse. Egy olyan kapcsolat jön létre, amiben egyre több mindent oszt meg az egyik fél az ellenkező nemű kapcsolatával, miközben a házastársával egyre kevesebbet. And emotional adultery very often leads to physical adultery. És ez az érzelmi házasságtörésből kiindulva sokszor szexuális, tehát testi házasságtörés történik. So many times people say to me, but he or she really understands me. Sokszor jönnek így hozzám, és az az álláspontjuk, hogy de hát ő az, aki megért engem. That's emotional adultery Ez már egy érzelmi házasságtörés, and can lead to physical adultery. ami tovább vezetve testi kapcsolathoz is visz. I love the passage in Titus. Titusban van egy igevers, amit én nagyon szeretek. Was Paul was talking to his disciple. Ugye, amikor Pál a tanítványához szól, He says, the older women teach the younger women azt mondja, hogy az idősebb asszonyok tanítsák a fiatalabb to love their children and love their husband. bakat, hogy hogyan szeressék a gyerekeiket és a férjüket. The word in Greek is phileo. Itt a görög phileo szó szerepel. You have to love your children and your husband with a brotherly love. Ez amikor testvéri szeretettel szeresd a gyerekeidet és a férjedet. In Ephesians 5, where it says husbands to love their wives, is with a agape love. Amikor az Efézus levélben írja azt, hogy szeressétek a feleségeteket, ott az agapé szó szerepel, Sacrificial love, az, ami áldozathozatallal járó szeretet. godly love. Isteni szeretet. So why would God say, wives, I want you to love your husbands as a brother? Miért mondja Isten azt is az igéjében, hogy úgy szeresd a férjedet, mint a testvéredet, mint a bátyádat, vagy Ladies, hát a hölgyekhez. if you love your husband as a brother, their best friend, they don't need another woman Hogyha for a friend. egy feleség úgy szereti a férjét, mint a barátját, mint a testvérét, akkor annak a férfinak nem lesz szüksége másik barátnőre. God knows us better. Isten ezt We know nagyon ourselves. jól tudja, jobban ismer, mint mi magunk. So ladies, be the best friend of your husband. Mert a feleségek legyenek a férjük legjobb barátjai. Then your husband does not need another woman to be his best friend. Hogy a férjnek ne legyen szüksége egy másik nőre, hogy barátnője legyen. See how practical Ez nagyon gyakorlatias. God's word is? Isten igéje nagyon gyakorlati tanácsokat ad. It's amazing. Elképesztő. So, sexual adultery is very easy to understand. Szerintem a szexuális házasságtörést azt mindenki tudja, miről van szó. Being sexual with someone that's not your spouse. Olyas valakivel van szexuális kapcsolata, aki nem a házastársa. Spiritual adultery is when you turn to something else other than God to be your God. A spirituális házasságtörés pedig akkor áll fent, amikor valami más lép Isten helyébe Istenként. That can make money more important than God. Amikor a pénz már sokkal fontosabb Istentől. Or another God of sorts. There's still places in the world where they worship more than one God. Vannak olyan helyek a világon, ugye, ahol egynél több Istent imádnak. Can you think of places like that? Can you think of places like that? Jut eszetekbe ilyen hely? Haiti. Mondjuk Haiti. Haiti has voodoo and Christianity.
Haitin a voodoo és a kereszténység nagyon jól megfér egymás mellett. I walk into a church in Haiti and in the front is a cross, Haitin bemegyek egy templomba, in the back is voodoo. Elől kereszt van kitéve, oldalt meg voodoo bábuk. Some people in Hawaii will worship God, but then they also worship Pele. Pele is a god of the volcanoes. Nálunk Havajon valaki imádja Istent, és azt mondja, hogy ő imádja még Pelét, ami a vulkánisten. Back in the days, early days of Hawaii, they would sacrifice people into the volcano. Mert Hawaii történelme során embereket áldoztak föl a vulkán istenének a vulkánba. Not anymore. Most már ilyen nincs. But what they do is they worship God, but really they're still worshiping the Hawaiian God as well. Hát ők imádni akarják Istent, de közben a havai Istent is szeretnék imádni. Just like we worship God, and we also worship money. Mi felénk imádjuk Istent, de azért a pénzt is szeretjük imádni. So we have to be careful. Nagyon óvatosnak kell lennünk. But when a person commits emotional or physical adultery especially, they have to take responsibility for what they're doing. They should take responsibility. Tehát azok, akik házasságot törnek, érzelmileg, szexuálisan, azoknak tisztába kell lenni, hogy következményekkel jár. And they need to cut off all communication, all contact with that person they've committed adultery with. Hogyha ebből szeretnének gyógyulni, akkor azzal a személlyel minden kapcsolatot meg kell szakítsanak, akikkel elkövették. But this is when a man or a woman will say, but they're my best friend. I don't want to cut off all contact with them. Többször hallottam már, hogy de hát ő a legjobb barátom, hát miért szakítsam meg vele a kapcsolatot? The moment you cross that line and became adultery, you've lost your friendship. Amikor a házasságtörés bekövetkezett, onnantól megszűnt a barátság. Because if you maintain the friendship, they'll pull you back into that relationship Ha again. barátságot fenn akarod tartani, ez vissza fog húzni téged újra a házasságtörésbe. Getting rid of all the gifts that they gave you. Add vissza az ajándékokat, amit kaptál tőle. No more having lunch with them. Nem kell már vele ebédeljél többet. Now we're talking about you're married Ez akkor ugye arról beszélünk, hogy te házas vagy, and you do an emotional or physical adultery with somebody other than your wife. és arról van szó, hogy valaki a feleségedtől egy különböző személlyel követed el ezt a... That's why you cut them totally out or they'll come back again. Ehhez nem szabad, hogy visszatérjél, hogyha ebből ki akarsz szabadulni. And then you have to work on the reasons why they committed adultery. Általában azért meg kell nézzük azt is, hogy mi vezetett el odáig, hogy házasságot tört. Again, that's where I'll ask the person, why did you do it? Ezért van az, hogy megkérdezem, hogy de miért tetted ezt? And they say, I don't know. És ugye azt szokták mondani, hogy I nem say, tudom. that scares me. Én meg azt mondom rá, hogy hú, de ne ijesztges. Because there's no guarantee you won't do it again. Mert ha te most nem tudod, hogy miért csináltad, akkor mi garantálja meg azt, hogy legközelebb nem fogod elkövetni. Now it's important at that point to show that the person who commits adultery, it's all their fault, totally their fault. Tehát azt kerülnünk kell, hogy őt hibáztassuk, tehát mindenért az egy ember a hibás. They made the choice to do what they did. De a döntést azt ők hozták meg, tehát ő döntött úgy, hogy házasságot tör. It is not the other person's choice, it's their choice. Tehát ezért nem hibáztathat másokat, mert az ő döntött így. But then you want to work on making the marriage better. Sokkal inkább arra kell fókuszálni, hogy lehet helyreállítani, hogy jobb legyen a házassága. If they choose to stay in a relationship. Hogy megmaradjon az a kapcsolat. But some people say, but I want it to be like it used to be. Van, aki azt mondja, hogy de hát én úgy szeretnék, ahogy eddig voltam, tehát ahogy korábban volt. Before the adultery. Ahogy a házasságtörés előtt volt, úgy oda szeretnék visszamenni. I say, no, you don't. És akkor azt mondom neki, hogy de hát oda már nem tudsz. Why? Ez miért? Because what happened before the adultery is what led to the adultery. Azt mondom, hogy azért se célszerű visszamenni oda, ahol voltál a házasságtörés előtt, mert valószínűleg az vezetett el a házasságtörésig. You want to make the marriage better.
inkább azon dolgoz, hogy az előtte levőtől jobb legyen a mostani. I tell them, think about a river going downhill. Azt tudjuk, hogy a folyók folynak, lefelé folynak a hegyről. You put your foot in the river, Hogyha belelépsz a take it folyó, out, kilépsz belőle, put your foot back in the river. és visszalépsz újra a folyóba, Can you touch the same water? ugyanaz a víz van ott, It's gone by. az már elúszott. Just like life. Az élet az ilyen. So you cannot go back to where it was, but you can make it better. Oda nem tudunk visszamenni, ahol voltunk, viszont attól jobbat ki lehet alakítani. And that's what we'll talk about next year, making the marriages better. Hogyha a házasságról jövőre majd el tudok jönni beszélni, akkor erről többet fogok mondani. See, setting you up for next year. Na, már jövőre, vagy jön valaki? Hebrews 13:4, marriage is to be held in honor among all, and the marriage bed is to be undefiled, for fornicators and adulterers God will judge. A Zsidók 13:4, a házasságot mindenek felett becsületben kell tartani, és a hitvesi ágy szeplőtelen legyen, mert a paráznákat és házasságtörőket Isten megítéli. Any questions on that one? Esetleg kérdés van-e ezzel kapcsolatban? Well, let's talk about how you deal with that adultery. If you're the person that got hurt. Ugye a házasságtörésben van egy másik oldal, akivel szemben elkövették. You need to first of all identify what are the emotions you're going through as a victim. Itt meg szoktuk keresni, hogy mi az az elsődleges érzelem, amit kivált a másik félben. Such as your anger, depression, and so on. Hogy depressziósá válik, vagy harag, düh keletkezik benne. Do not ask for all the details of the affair. Én arra bátorítalak, hogy soha ne menj bele a részletekbe, hogy mi is történt pontosan ebben az afférban. But most women want to know every detail. Általában a nők minden egyes részletet szeretnének tudni, hogy mi történt. This will destroy you as a woman. Ez magát a hölgyeket teszi tönkre. It's taking the garbage inside your husband's mind and putting it into your mind. Mert ilyenkor a férfi, hogyha a nő az áldozat, a férfinek az összes szemetét fogja, és magáévá akarja tenni. It's bad enough to know that your spouse has committed adultery. It's bad enough that you know your spouse committed adultery. You don't need to know how many times. Tehát itt az, hogy hányszor történt meg. Where. Hol volt az esemény. What you did. Mit is csináltál pontosan. What restaurant you went to. Melyik étterembe voltatok? Your favorite color. Mi is a kedvenc színe? Because what happens then? Tehát, mert ha ezt the wife will say, I can't ever have that color around me. Mert a felség akkor utána azt fog, mondjuk erről a színről fog gondolkozni, hogy van-e körülötte ilyen szín. Can never go to those restaurants again. Hogy abba az étterembe be se tesszük a lábunkat többet. Can never have the intimacy you had with her. Can never do the same things you did with him in intimacy. Hogy nem tehetjük, amit azzal a másik nővel tett intim kapcsolatban. The more details the victim knows, the smaller the world becomes. Amikor az áldozat, tehát a megcsalt fél minél többet tud, annál szűkebb lesz a perspektívája. And so we want them to be able to start reclaiming their life again. Inkább arra kell koncentrálni, hogy hogyan építik fel újra az életüket. Their favorite restaurant. Hogy mi az ő kedvenc éttermük. Their favorite activities and colors. Vagy mi az ő kedvenc színük, vagy mi az ő kedvenc elfoglaltságuk. I know a lady whose husband had the affair in New York City. Volt egy hölgy, akinek a férjének kapcsolata volt New Yorkban. So she never wanted to go to New York again. Hát, és nyilván ez a hölgy be se akarta tenni New Yorkba a lábát. But she loved New York. De közben meg nagyon szerette a várost. So she was able to reclaim that and go back. De egy idő után fel tudta dolgozni, és mégis el tudott menni. And being able to work on forgiving the person that hurt you. A megbocsájtás az elengedhetetlen. And making future decisions. És
döntéseket kell hozni a jövőről. Now, this is hard. Ez nagyon nehéz, It's hard to forgive someone who's betrayed you. mert nagyon nehéz megbocsájtani annak, aki elárult téged. It's actually called betrayal trauma. Ezt önmagában, ezt az esetet hívják úgy, hogy árulási trauma. Tehát, hogy elárultak. And you have to make a decision whether you want to stay in the marriage or not. És itt a döntéshozatal arról szól, hogy egyáltalán marad a házassági kapcsolat, vagy nem. Men and women respond differently to adultery. Azt is tudnunk kell, hogy a nők és a férfiak máshogy reagálnak a házasságtörésre. Men cannot handle, usually, their wife being with another man. A férfiak nehezen viselik, hogyha a feleségüknek testi kapcsolatuk volt egy másik férfival. If the man thinks that his wife has been with another man, he usually wants to divorce her. Általában azok, akiknél ez történik, ők el is akarnak válni a feleségüktől. Women respond differently, usually. A nagy általánosságban a hölgyek reakciója más. Women are willing to forgive a physical adultery if you do not love the person you committed adultery with. A hölgyek például sokkal könnyebben megbocsátják azt a félrelépést, amikor nem volt érzelmi kapcsolat, csak testi. So that's the difference. Ez különbség. But if the woman finds out that you really love that other person, they also want a divorce. A hölgyek akkor akarnak elválni, amikor az derül ki, hogy szerelmes volt a másik fél a másik hölgybe. Any questions? Esetleg itt kérdés felmerült-e valakiben? This happens a lot within families. Sajnos sok családban történik ilyen. And I encourage families not to tell their children until the children are old enough to understand. És azt is szoktam tanácsolni, hogy a gyerekekkel ezt ne közöljék, mert a gyerekek nem értik. But at some point you need to tell the children. De van olyan, amikor már a gyerekeket is bele kell Because you don't want your children to learn from an outsider rather than you. Mert jobb, ha tőled hallja, mint ha kívülről fogja megtudni valaki mástól. That's a terrible thing. Ez egy borzasztó dolog. So, adultery is something that can rip a family apart. A házasságtörés az olyan, ami szét tud szakítani családokat. But as people are able to heal, it can make them stronger afterwards. De azok, akik ezután helyre tudnak állni, sokkal erősebbek lesznek, mint előtte voltak. Romans 8:28 and 29. A Róma 8:28-29. Remember, for God works together all things to good. Isten mindent a javukra tud fordítani azoknak, To those who love God and are called according to his purpose. akik Istent szeretik. It does not mean all things are good. Ez nem azt jelenti, hogy minden dolog jó lesz, Adultery is never good. mert a házasságtörés sosem mondhatjuk, hogy ez jó, But God will take it and make something good out of it. de Istennek hatalma van arra, hogy megfogja és jóvá tegye. God takes our trash and makes gems out of them. Isten az a szemétből tud égkövet For what purpose? készíteni. Mi a cél? The Bible says to become more like Jesus. A cél az, hogy minél jobban hasonlítsunk Jézusra. So, we need to teach and talk about adultery, about restoration within the church. És ezt a gyülekezeteinkben, az egyházban szükséges, hogy tanítsunk, beszéljünk a házasságtörésről és az abból való gyógyulásról. But as Jesus said, if a person cannot let go of it, then they can get a divorce. De Jézus is maga mondta, hogy ha ezen a személyek nem tudják túltenni magukat, akkor váljanak el. And Apostle Paul talks about if an unbelieving spouse leaves, you can get a divorce. Pál apostol azt mondja, hogy ha a hitetlen férj el akar válni, akkor váljon. I talk about that much more in the next module next year. Ez is részletesebben, ha jövőre visszajövök, abban a részben, a modulban több szó esik majd róla. Many slides on divorce and remarriage. Nagyon sok dián keresztül foglalkozok a válással és az újraházasodással is. Any questions about this though? Esetleg kérdés? Maybe we should do some jumping jacks because you guys are
after a big meal, right? Lehet mozogni egy kicsit is itt a ebéd. So what do you think that children can feel tension if the parents are not in harmony and good? And what's their level? How to... And they do feel tension. Igen, ők érzik a feszültséget. So how the parents can communicate this? But one thing that's important to realize is, let me ask a question. How many of you, when you were children, Hányan közületek, mikor gyermekek voltatok, your parents were fighting, a szülők harcoltak egymással, arguing, veszekedtek, you were supposed to be in your room sleeping, miközben neked a szobában aludnod kellett volna, but you heard the argument. de te hallottad a veszekedést. Yeah. So, usually when someone commits adultery, the other person is so angry. Az, amikor valaki a házasságtörés fázisában a másik fél annyira dühös, annyira feszült, So they shout and they swear and they say all kinds of biztos, things. hogy veszekszenek, kiabálnak, akár káromkodnak is. So one thing is to be careful. Úgyhogy az biztos, hogy nagyon óvatosan. If you yell, your children are going to know about the affair. Hogyha kiabálnak, akkor biztos, hogy tudomásukra jut a gyerekeknek, hogy itt valami. So then you need to talk about it already. Úgyhogy már akkor valószínűleg hamar kell beszélni a kérdésről. But you always have to teach a child at the age, at the level they're at. De ezt mindig az életkort azt figyelembe kell venni, hogy milyen életkorúak a gyerekek. Some of you that were here last year know my story about my son when he was 3 years old. Nem tudom, akik voltak tavaly, lehet, hogy elmondtam már a történetet, amikor a fiam 3 éves volt. When he was 3, he asked me a very profound question. Feltett nekem egy nagyon profán kérdést, Where do flies go when they die? hogy a legyek hova kerülnek, ha meghalnak. So I said, into the dirt. Into the dirt. Hát porrá lesznek. He said, what's under the dirt? What Under the dirt. De mi van a por alatt? Now, I could have gotten very specific and said, there's many layers of rock. Nem kezdtem el, hogy hát a kőzeteknek a rétegződése van ott alatta, And in the middle, there's a molten lava. és ott valahol középen pedig van egy forró láva, izzó láva tömeg, But he's only 3. mert ugye 3 éves volt. So where do the flies go when they die? Hova kerülnek a legyek, ha meghalnak? In the dirt. Hát a porba. What's under the dirt? Mi van a por alatt? Rocks. Kövek. He's happy. És boldog volt tőle, hogy kövek vannak. So it'd be foolish to teach him heavy things when he's so young. Tehát nehéz dolgokat nem lehet neki megtanítani, súlyos dolgokat, mikor még fiatalok. Same thing with family trauma. Hasonlóan a családi traumákra ugyanez igaz. You share the age level they are. Mert csak az életkoruknak megfelelően tudjuk megosztani velük a helyzetet. Some things are not meant to tell to a small child. Van, amit egy kisgyereknek nem kell megmondani, They don't know how to handle. mert nem tudják kezelni. Okay. Volt Anybody kérdés? else? Volt, Yes. nem? Okay. Now the next one, I'm told you have no AIDS in Hungary. Úgy hallottam, hogy az AIDS és a HIV probléma nem olyan nagy Magyarországon, This is good. ami alapvetően jó dolog. But we can talk about any kind of disease. De ide behelyettesíthetünk minden más betegséget. For example, hepatitis C, Mondjuk a hepatitis C-t, which can be transmitted in sexual relations. amit ugye, vagy a szexuális úton terjedő betegségeket. Or let's talk about a person who has cancer. Vagy ha valaki rákkal küzd. It's called the big C word, or the big word that everybody's scared of. It's a big C for cancer. It's what everybody's afraid of. Van ez a nagy 3 betűs szó, hogy rák, amitől mindenki fél. So you talk to the person about how they're feeling, how they're dealing with the trauma, having a disease. Úgyhogy azokkal, akik betegségekben szenvednek, azok az embereknek ez a traumájuk, amiket kezelni kell, foglalkoznia velük.
And a lot of times people think they caused it themselves. Előfordul, hogy önmagukat vádolják az emberek, hogy ők az okai a betegségüknek. But many of the diseases are not caused by the individual. They're caused by our world and nature. Sok betegség az ugye nem az egyén hozza létre saját magában, hanem a környezetünk, a világ, amiben élünk része. Yes, if you drink too much, you may have a fatty liver. Igen, ha valaki sokat iszik, akkor tönkre megy a mája. And yes, if you smoke too much, you could have lung cancer. És igen, aki sokat dohányzik, az lehet tüdőrákos. But both of those conditions, the fatty liver and even lung cancer, can be caused not with having ever drank or ever smoked. De vannak olyanok, akik tüdőrákosak úgy, hogy soha nem dohányoztak, vagy tönkre megy a májuk úgy, hogy nem ittak. So what we have here is the stages of grief. Ez a gyásznak vannak szakaszai. When someone hears that they're going to die, the first thing is denial. Ha valaki szembesül azzal, hogy halálos betegsége, gyógyíthatatlan betegsége van, akkor az első reakciója a tagadás. Or for us might say, it just cannot be possible. Vagy azt mondja, hogy hát ez nem lehet igaz. My person who I love cannot be die. Like when a person dies, they have the same stages. Ugyanez igaz, amikor valaki közeli hozzátartozónk meghal, azért van ez tehát a gyász szakaszai azért igazak a betegekre is. Then the famous one is bargaining with God. Egy elhíresült szakasza a gyásznak, ez amikor az Istennel vitatkozunk. Lord, if you heal me, I'll be in church every Sunday. Vagy alkukat próbálunk kötni, hogy Istenem, ha most meggyógyítasz, minden vasárnapot leszek a templomba. I'll be a missionary in deepest, darkest New York City. A legsötétebb New Yorki negyedben leszek misszionárius. We bargain thinking that God will then take away the illness and then we will be happy. Vitatkozunk, alkudozunk Istennel, hogy ha ő elveszi ezt a betegséget, akkor majd boldogok leszünk. But then again, usually if we do get through and are healthy, we don't go back to church. De mi az igazság? Ha újra egészségesek lennénk, akkor nem járnánk azért minden vasárnap a gyülekezetbe. Rögtön megszegnénk az alkut, amit kötöttünk előtte. After 9/11 in America, a szeptember 11-i események után, with the destruction of so much life there in New York and in Washington and also Pennsylvania, New Yorkban, Washingtonban, Pennsylvániában az események után, church attendance, boom, built big. A templomok, a gyülekezetek tele lettek hirtelen. People supporting each other. Ott álltak az emberek, hogy egymást támogatják, odaálltak egymás mellé, imádkoztak együtt, közösen. Now? Most? Because the crisis is over. Mivel vége volt a krízisnek, ezért a lelkesedésük is alább hagyott. But if we say that someone has been given a diagnosis of cancer, vegyük ezt a példát, hogy valakit rákkal diagnosztizálnak. You first say it cannot be true. Azt mondja, hogy ez nem igaz. Then you barter with God saying, "Oh, if I do this or that, you'll take away my cancer." Aztán elkezd alkudozni Istennel, hogy hát ha meggyógyítja, elveszi, akkor mi fog történni? And when you realize that's not working, you get angry at God. De amikor ez nem történik meg, akkor mérges lesz, megharagszik Istenre. Or angry at the world. Vagy ha nem Istenre, akkor a világra, ami körülötte van. But when you realize that's not working either, you become depressed. Amikor rájön arra, hogy a harag sem segít rajta, akkor depresszióba esik. And then the final step is learning how to accept the cancer diagnosis. És a végére talán eljut oda, hogyan tudja elfogadni ezt a helyzetet. This was developed by a woman named Kübler-Ross. She developed it. The stages? Yes. Volt egy hölgy, akit mondta a nevét Kübler-Ross, igen. Ő állította fel ezt a sorrendet, vagy ezt a... What happened? Where am I going? There we go. Okay. So, she felt that it had to go in linear, which meant it had to go from the first all the way down. Úgy gondolta, hogy ez egy lineáris dolog, tehát felülről indulunk, haladunk lefelé. But now we've learned it goes back and forth. De igazából ez egy ilyen oda-vissza dolog.
Today I might be angry, tomorrow I might be depressed. Lehet, hogy ma haragszom, holnap meg már depressziós vagyok, Then I might bargain with God again. utána holnap után pedig ismét elkezdek alkudozni Istennel, Then I might deny that it actually happens. hogy hát ha ma éjszaka történik meg The person having the chest pains runs up and down the stairs, proving he doesn't have a heart attack. Ugye akinek fáj a mellkasa, bizonyítva azt, hogy nem kapott szívinfarktust, leför szaladgál a lépcsőn, When he is having a heart attack, de valójában szívinfarktust kapott. not wise. És ez így nem bölcs dolog. So if we have someone who has a very serious illness, it's important to help them plan for the future as best they can. Hogyha olyan lelki gondozottad van, aki ilyen súlyos vagy gyógyíthatatlan beteg, mindenképpen foglalkozni kell a tervezéssel, hogy mi fog történni. Which is something we all should do. Amit igazából betegség nélkül is mindnyájan kellene, hogy tegyünk. We don't know how much time we have. Mert mi sem tudjuk, hogy mennyi időnk van hátra. We could be killed tomorrow with a car accident. Lehet, hogy holnap meghalunk egy autóbalesetben. It doesn't have to be a serious illness. Nem kell ahhoz gyógyíthatatlan betegség. If you pass away tomorrow, how would your family be prepared? Hogyha mondjuk itt kéne hagynod a földi létet holnap, a családod erre hogy van felkészülve? I like the saying there's a quote I have here. Van itt egy idézet. To live each day as if it's your last. Élj minden nap úgy, mintha az utolsó napod lenne, But plan as if you're going to live forever. de tervezz úgy, mintha örökké élnél. Because as Christians, you will live forever. Mert ugye keresztényként örökké fogunk élni. So if you live every day as if it's your last day, you tell people you love them. Hogyha ez lenne az utolsó napod, én biztos vagyok benne, hogy elmondanád az embereknek, hogy mennyire szereted őket, And you make goals for the future. de terveznél a holnapra. Sometimes people say those who have been given a death sentence of cancer now live their life more full than they did before. They live their life now more full than they did Tehát before. akikre közölték, hogy mondjuk gyógyíthatatlan rákbetegséggel szenvednek, nagyon sokan közülük attól a pillanattól kezdve sokkal teljesebb életet élnek, mintha nem mondták volna meg nekik. Because now they enjoy the flower they see outside. Azért, mert már máshogy néznek a virágokra kint, már élvezik, hogy vannak virágok, The wind on their face. vagy hogy a szellő lágyan megcsapja az arcukat, The smile of a child. The smile of a child. vagy egy gyerek rájuk mosolyog, Which we should be doing all the time. amit igazából minden nap nekünk is kellene élvezzünk. So we can practice what we preach. Úgyhogy amit mi prédikálunk, azt próbáljuk meg gyakorolni is. Okay. Any questions on that? Yes, sir. Esetleg kérdés? I have a double question. We'll give a double answer then. So, We can see that trauma and like cancer or undissolved trauma can have the connection. So the sickness, vagy a betegség miatt, It's a trauma traumatic. miatt van betegség erre. That the trauma causes physical sickness. can, yes, yes. Hát, hogy erről mi a véleménye, Okay. vagy tapasztalat? It goes both ways. Mind a két irányban működik. And that is when a person has a disease, Hogyha az illetőnek van egy betegsége, they become more angry sometimes, amitől nő a haragja, a düh benne, worse emotional problems. érzelmileg kibillenti az egyensúlyából, But stress levels akkor a stressz szintje has been shown to be linked with many physical ailments. megemelkedik, és nagyon sok fizikai tünetet tud létrehozni. High blood pressure, Például a magas vérnyomás, ulcers in the stomach. a gyomorfekét, We'll be talking about anger next, and that's one of the big ones. amikor ezek a nagyobbak, amikor mindjárt a haragról fogunk beszélni. I'm told of people who will, in a fit of rage, walk into the next room
slammed the door, and dropped dead. The man, rageful. Actually, what happened was his wife had ruined the supper. She burnt the chicken. Tehát volt egy esetünk, egy férfinak a felesége odaégette a csirkét. So he became, okay. Borzasztó. He slammed the door, Becsapta az ajtót, dropped dead. és összeesett halva. It was because he had a lot of buildup in his blood vessels of cholesterol. Tehát annyira felbőszítette magát, hogy a keringés összeomlott. And because he had a weakness in his body, the anger, rage released the chemicals in the body, so he had the heart attack. Ettől a dühtől olyan vegyületek szabadultak föl a szervezetébe, amitől holtan esett össze. I worked with a soldier, Egyszer egy katonát kezeltem, an army soldier. hadsereg He said to me, azt mondta, our slogan for life is our theory, our goal for life as a soldier az életcélom, mint katonának, is to eat nails, boom, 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 nails, szöget egyek, eat nails, spit tacks. So you're eating the nail, megeszem a szöget, chomp, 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 out. és hogy szegecset köpjek ki belőle. So that was his motto, tough. Ez, hogy keménynek kell lenni. Lots of anger. Nagyon sok harag. So much anger Olyan sok harag gyűlt benne össze, that he had lots of acid in his stomach. hogy a gyomorsav háztartása teljesen felborult, And we have acid in your stomach, what happens? és amikor a gyomorsav szint megnő, akkor mi történik? Gas. Akkor gáz szabadul fel. And what happens when you have acid and gas in your stomach? Ez a gyomorsav meg a gáz a gyomrában. Mi a következménye? Who said fart? Ki mondta, hogy sokat pukizik tőle? Oh, you're only the second person that said that to me. Te a második vagy, aki ezt mondta korábban. The other one was a teenager. The other was a teenager who said that. Egy másik, egy tini volt, aki ezt a következtetést mondta le. So young at heart. Okay. So, yes, fiatal vagy szívben. fart is one. Igen, a pukizás az egy dolog. Tehát, But the other one is burping. A másik pedig büfögés. So, he gets angry. Mérges lett. The acid builds up in the stomach. A gyomorsav megmozdult. The gas builds up. Megtelt gázzal. He burps. Büfizett. This is a real case. Ezek valódi ügyek, tehát ez nem... The acid comes from the stomach into the mouth. A büfizéstől a gyomorsav feljött a torkába. Makes holes in the stomach and in the esophagus and in the mouth. És emiatt kiukadt a gyomra, a nyelőcsöve és a torka. He was being eaten alive by his own anger. A saját haragja élve falta föl. So Szó szerint. That's an extreme example of a person's Most ez emotional state ez egy extrém véglet, causing physical problems. hogy a harag hogy tud fizikai tüneteket But okozni. many things are linked to that. De az biztos, hogy nagyon sok fizikai dolog össze van kapcsolódva. And the Bible talks about one of the things that's one of the biggest cures of all emotional illness. One of the biggest cures. Az egyik legnagyobb és leghatékonyabb gyógyszer, a Bibliában meg van írva, Being thankful. hogy legyél hálás. Be anxious for nothing, but being able to talk to God with thanksgiving. A hálaadás legyen az, amit Philippians 4, 6 and 7. a Filippi 4, 6 and 7. a Filippi 4, 6, 7-ben van megírva. Being thankful. Hogy légy hálás. Thankfulness is one of the ways to cure anxiety. Mert a haragra, a dühre, a hálaadás a legjobb gyógyszer. We'll talk about that soon. Mindjárt ide érünk egyébként. So about Greece, these 5 stages. That's acceptance is the last one. Yes.
But we hear miraculous healings all over the world that Sure. people are healed. És ebben a megküzdési módban, ahogyan mondjuk a rákkal küzd valaki, hogyan lehet hitben is járni, és ugyanakkor két lábbal a földön is járni, So how, nem egy ilyen like, megoldásban. with these incurable diseases, how can we combine walking in faith, live in real life, and do not give up in meanwhile? But that's what you just said. Being able to live life in spite of the illness is one thing. Hát, hogy a betegség ellenére élünk, az egy dolog. We all have different things that are hindrances to our life. Mindenjünknek vannak úgymond visszatartó dolgok, amik visszatartanak az életben. I don't like the fact that I can't run as fast as I used to. Például zavar, hogy nem tudok olyan gyorsan futni, mint korábban. But I still play tennis De attól még teniszezek, because then I can still keep my agility. hogy meg tudjam tartani a rugalmasságomat. What we do is we ask God for healing, Hát mi kérjük Istent, hogy gyógyítson meg, like Paul did. ahogy Pál is tette, He asked 3 times, de hogy 3-szor is kértem, please remove this thorn from my flesh. hogy ezt a tövist távolítsd el, ami a testemben van. We don't know what it was. Azt nem írta le pontosan, hogy ez mi is volt. We believe it was poor eyesight. Van, aki azt mondja, hogy a gyengén látás, tehát hogy nagyon rosszul látott, But we're not sure. de nem biztos. In one of the epistles he says, see how I write with my own hand large letters. Mert az egyik levelének a végén azt írja, hogy látjátok, hogy én magam saját kezemmel milyen szép nagy betűkkel írok? So it's believed that he had poor eyesight. Ebből következtetnek arra, hogy rosszul látott, hogy nagy betűkkel írt. He always had a scribe with him. Mindig kellett, hogy mellette legyen egy hogy mondják, írnok, aki leírta. And what did God provide for him? But good Dr. Luke. Isten kit adott mellé? Lukács doktort. Ő volt a kísérője. So Paul, who could pray and people could be healed, Mert Pál, aki imádkozott emberekért, ők pedig meggyógyultak. in 2 situations didn't heal. 2 helyzet is volt, amikor önmaga nem gyógyult meg. Himself with a thorn in the flesh, Önmaga, amikor ugye írja, hogy a tövis adatott a testembe, and God told him that he would be sufficient és azt mondta, hogy Isten, elég nekem az Isten kegyelme, to get him through the situation. hogy ebben a helyzetben is túléljem, tovább tudjak menni. So part of the answer to your question is leaning on God at that point. Tehát a válasz a kérdésre egy oldalról, hogy Istenben But the other bízunk. person that he did not heal, A másik, aki nem gyógyult meg, through God's grace, Isten kegyelméből, was who? ki volt az? Dun, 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 dun. Somebody else that Paul did not heal through God's power. Paul? Timothy, very good, very good. Timóteus, igen. He said to Timothy, take a little wine for your stomach Azt mondta, hogy a gyomrodra való tekintettel élj egy kevés borral. and for your many ailments, És and for your many ailments, your sicknesses. a betegséged miatt, tehát a gyomorbajod miatt. Because in the days of Timothy and Paul, wine was medicine for the stomach. Azért, mert Pál és Timóteus idejében a bor az gyomorgyógyszerként is működött. So Paul was saying, Timothy, take your medicine. Timóteus, vedd be a gyógyszeredet. Ezt írta neki gyakorlatilag. But Paul could have healed him through God's power, but God did not do that. Pál nem tudta volna meggyógyítani Isten erejéből őt is, mint másokat? And sadly, our Lord Jesus had to go through suffering on the cross. És legszomorúbb, hogy magának az Úr Jézusnak kellett szenvedések között a keresztig jutnia. And Jesus said, I could call 10,000, És azt mondta, hogy Angels. hívhatnék 10 000 angyalt. but God chose not to. De Isten úgy döntött, hogy nem. So we don't understand why God heals sometimes Azt and nem other times does not. Nem értjük, hogy Isten miért gyógyít alkalmanként meg embereket, és más esetekben pedig miért nem gyógyít meg másokat. We just have to trust that God has our best interests at heart. És bíznunk kell Istenben, hogy ő a legjobb, ő tudja, hogy mit csinál. And live each day as if it's our last, but plan as if we're going to live forever. Éljünk úgy,
mintha ez lenne az utolsó napunk, de tervezzünk úgy, mintha örökké élnénk. But God does heal still. De igen, ahogy mondtad, Isten ma is gyógyít, But it's God's choice, not ours. viszont az ő hatásköre, ő dönti el, hogy kit gyógyít meg, és kit nem. Too often we go to tell God what to do. Mi nagyon könnyen meg tudjuk mondani Istennek, hogy ő mit csináljon, vagy mit ne, I don't want to do that. de ezt jobb, ha nem tesszük. But I do ask him. De attól még kérhetjük, hogy gyógyítson. The Bible says you have not because you ask not. Azt mondja, hogy nem kapjátok, mert nem kéritek. So we do ask, Tehát kérjük, but we don't demand. de ne parancsolgassunk. Tehát ne... Yes. Hogy halálra? Aha. So, is it good to make a plan for death? Yes, it is. To be prepared or to be ready? So when I was sick, my boys were small, and I discussed with my sister that if I die, they will raise my Yeah. children. Yeah. The most famous person we know planned for his death. A leghíresebb ember, akit mindjárt ismerünk, tervezte a halálát. Jesus himself. Jézus önmaga készült. He told his disciples he was going to die. Mert elmondta a tanítványaiknak, hogy meg fogok halni. He told them how he was going to die. Azt is elmondta, hogy hogyan fogok And he told them where to meghalni. meet him after he rose again. He told where to meet him after he rose again. Azt is elmondta, hogy föl fog támadni, hogy mi fog történni. So Jesus talked about his death. Jézus önmaga beszélt a saját haláláról a tanítványaival. If you're able to make a plan so that your family does not have to make those hard decisions at the end, Azért is tervez, hogy a családodnak ne legyen olyan helyzet, ami nagyon nehéz helyzetbe állítja őket utólag. where you want to be buried, Akár azt is, hogy hol szeretnéd, hogy eltemessenek. how you want to be buried, Vagy hogyan. how you're going to pay for it. Vagy kifizesse ki. All those things are good if you can do that for your family. Ez nagyon jó, hogyha családon belül ezt meg tudjátok beszélni. Some people say then, but the rapture's coming first. Van, akik azt mondják, na jó, de hát az elragadtatás az hamarabb be fog következni. The rapture can happen anytime. Persze, az bármikor megtörténhet. We have to plan either way. De attól a terv jó, ha megvan. Ha így, ha úgy. I've had pastors say to me before, we cannot buy church property because the rapture's coming, so let's just rent. Volt egy pásztor, aki mindig azt mondta a gyülekezetbe, hogy nem veszünk saját telket, nem építünk imaházat, mert úgyis az Úr hamarabb vissza fog jönni, tehát inkább bérlünk addig. That's when I was the head deacon of a church, chairman of the board at that point. Én akkor egy diakónus voltam a gyülekezeti vezetőségben. I said, no, pastor, we don't know when Jesus is coming back. Mondtam, hogy pásztor, de nem tudjuk, hogy Jézus mikor jön vissza. So we bought property Úgyhogy inkább vegyünk and built a church. földet, és építsünk rajta imaházat. And that church is still functioning today. És a mai napig megvan a föld, és megvan rajta imaház. So each day is if it's our last, but plans are Lehet, to live hogy forever. aznap az utolsó, de úgy tervezzünk, mintha örökké itt maradnánk. So 3:30 should we break? It's only, be a bigger topic. this is a good topic now, Ingrid. Yeah, after this one, after the break you can continue with this one. we had 2:00 was when we finished our eating. It's only 3:10 now. Csak azt kell, hogy csináljuk. Szerintem menjünk még, akkor kezdjünk bele a következőbe, és már nem rég fejeztük be az ebédet, és akkor még mindenki kibírja kávé nélkül egy kicsit, ugye? Jó, they survive without coffee for a while. Okay. We're only going till 6 o'clock in the morning, yes? Reggel 6-ig mondtuk, hogy maradunk, nem? Okay. Was that? Nobody will fall down in the window. That's true, yes. Volt kérdés? Igen, questions, they had questions. Yes, please. Nagyon sok ember és nagyon sok lelkésszel találkoztam az elmúlt másfél-két évben. Látszott, a félelemről nem beszélt
So I met several pastors in the recent years, and on their faces I recognized fear. Yeah, so sure. how fear, will you talk about that, or how to handle, Yeah. how is it influence Oh, yeah. others? Hogy befolyásolja az életünket, keresztény életünket? As a Christian, how we can cope with fear? Yeah, it's very real. A félelem az egy valós dolog. What we look at is what is real fear and what is false fear. Viszont a félelemnek kétféle félelem van, valódi félelem és hamis félelem. We'll come to that a little bit later. Erre mindjárt majd oda is jutunk, lesz erről külön szó. But very important. De nagyon fontos téma. Okay. Next topic is something none of you have. A következő téma az, ami egyikőtöknek sincs. Yes, nobody has anger. Harag senkinek nincs. That one. Lemaradtam. Ő már váltott. Hát ez egy olyan dolog, amit ti nem ismertek. Ezért megismertetjük. So you can explain, they don't know what it is. Yes. First step in breaking a habit is knowing that you have a habit. Az első lépés, hogy leszokni valamiről, az, hogy beismered, hogy rászoktál. If you have a problem smoking cigarettes, Ha valakinek a dohányzással van, you probably don't know when you're smoking how many you smoke, van, aki azt se tudja, hogy mennyit szív. especially the chain smoker. Vannak ezek a láncdohányosok, úgy hívják. My older brother used to light the next cigarette with a cigarette head in his mouth. A bátyám mindig úgy gyújtott rá a következőre, hogy az előzőnek a végével meggyújtotta a következőt. So, if I ask you to count how many cigarettes you smoke, Megkezdem, hogy hány cigarettát szívsz. keep a notebook and you write down every cigarette you smoke. Tehát ott kezdődik, hogy akkor vegyél egy jegyzetfüzetet, és mindig, mikor rágyújtasz, húzz egyet, és számold meg, ha nem tudod. You will smoke less Biztos vagyok benne, hogy már ettől kevesebbet fogsz because szívni. now you're keeping track. Már csak attól, hogy figyelj, tehát hogy tudatosul, tehát hogy figyelsz. If you write down every time you swear, Hogyha hányszor káromkodtál, ha számolod, you will swear less biztos, hogy kevesebbet fogsz káromkodni. because you are aware of the habit you have, so you're starting to gain control over it already. Azért, mert már a kontrollod alá próbálod hajtani a szokást. So we want you to be able to do the same thing with anger. De mi a helyzet a haraggal? I actually have groups where people will keep a journal and they will say when they get angry, how angry they got. They will keep a journal or a diary. And Tehát van ilyen csoportos foglalkozásom a haragkezelésre, és mindenkinek van egy füzete, amikor haragszik, vagy ez a harag rátör, akkor ő skálázza, hogy milyen erős. Tehát le kell jegyezze, hogy milyen erős. for example, they may realize that they get angry almost every Monday. Every Monday. Every Monday they realize that. Minden hétfőn rájönnek, hogy mennyire haragszanak. Why? Miért? Why would they get angry on Mondays? A hétfőnként miért haragszanak jobban? Going to work. Mert menni kell dolgozni. Yeah. Or they may realize that they get angry all the times in the evenings. Van, aki rájön arra, hogy általában esténként haragszik. And that might be because of the commotion with the fighting and the children and different things. Lehet, hogy az otthoni légkör, a gyerekek harcolnak egymással, tehát hogy ez váltja ki belőle. So to control your anger, first option is to make sure you're aware of it, so you know when you're getting angry, when you're not. Amikor haragkezelésről beszélünk, akkor az az első dolog, hogy fel kell ismerjünk, hogy haragszunk. I'm walking through, there's 10 different techniques to control anger. 10 különböző technikája van annak, hogy a haragot hogyan tudjuk kezelni. This usually is a 12-week course, Ez önmagában egy 12 hetes kurzus, an hour and a half each week. és másfél óra hetente. Tehát So the first technique is understanding your anger. tehát az első dolog az, hogy meg kell értened, The next technique, tudatába kell kerüljél annak, hogy haragszol. the next technique, let's see, is having empathy. Harag és empátia, ez a második. Native Americans, I'm part Native American.
Az őseim között vannak benszülöttek, tehát Indián, Cherokee vér is csörgedez bennem. We have a saying, don't criticize someone until you walked a moon in their moccasins. Ugye ez a mondás, hogy ne kritizálj senkit, amíg nem jártál egy holdat az ő mokaszínjában. How long is a moon? Mi az, hogy nem jártál egy holdat? Az mit jelent? Months? Yes, 1 month. Egy holnap, tehát egy hold hónap. Full cycle of the moon for 1 month. Tehát egy hónapig. So they're saying, don't criticize someone until you've walked a whole month in their life. Ne kritizáld senkit addig, amíg te nem éltél egy hónapig ugyanaz ő helyzetében. Trying to understand how somebody else feels. Hogy megértsd azt, hogy a másik hogy érez. It's not sympathy where you feel sorry for somebody. Az nem azt jelenti, hogy sajnálod a másikat, tehát ez nem egyenlő a sajnálattal. It's trying to see how they may be feeling what they're feeling, trying to understand where they're coming from. Hanem azt jelenti, hogy megpróbáljuk megérteni azt, hogy az ő érzései honnan erednek, miből táplálkoznak. People that are abusers, like we said, the spouse abuse, they don't care how their spouse feels. Általában a bántalmazót nem annyira érdekli, hogy a bántalmazott mit érez. They don't try to put themselves in the shoes of their spouse. Nem próbálja, tehát mondjuk a házastársi bántalmazáskor nem is próbálja beleélni magát abba, hogy a másik ilyenkor mit érez. Teenagers who are very violent. Vannak tinik, akik nagyon erőszakosak. Killing, raping. Akik gyilkolnak és megerőszakolnak másokat. If there's people to come in front of them and talk about how they felt when they were abused. Amikor megkérdezik the abusers. Yeah, the abusers, the teenagers. If victims, not of those teenagers, other victims, they come in and they share their story. Now the teenagers realize, wow, I hurt people. Tehát, hogy vannak olyan esetek, amikor az áldozatot elhívják, az áldozat elmondja, hogy mit érzett, annak a jelenlétében, aki a bántalmazó volt, a bántalmazó akkor döbben rá arra, hogy wow, mit tettem. So, helping people to understand how people feel helps them to be less angry with that person. Tehát, hogyha megérted a másiknak a forrásait, akkor csökken a harag. An example would be at work, if someone is always irritable with you that 1 week. Hát lehet, hogy a munkahelyeden valaki irritál egész héten. You can't do anything right. Olyan, mintha semmit nem tudnál jól csinálni. You can be pretty angry with that person. Nagyon megharagszol arra az illetőre. But if you just find out that they just lost their husband. De lehet, hogy az a másik illető épp elveszítette a házastársát, tehát meghalt. Now you have some understanding. Házastársa, már is máshogy veszed azokat, amiket mondott neked. And your anger goes down. És a harag szintet csökkent tőle. How many people here talk to themselves? How many people here talk to themselves? Hányan szoktatok magatokkal beszélni? I will refer you to the hospital as soon as possible. Keressétek fel az első kórházat, amilyen hamar tudjátok. Okay. So, it's called self-talk. Ez önbeszédnek hívják. You see, it's okay if you talk to yourself. Teljesen rendben van, ha beszélsz magadhoz. It's okay if you answer yourself. Még az is rendben van, ha válaszolsz saját magadnak. It's not okay if you ask yourself, can you please repeat that? Az már nem oké, hogyha azt mondod magadnak, hogy megismételnéd ezt? So we all talk to ourselves. Igazából mindnyájan beszélünk saját magunkhoz. And we know from the Bible how we should talk to ourselves. És a Biblia még azt is megmondja, hogy hogyan csináljuk ezt. Philippians 4:8. A Filippi 4:8-ban. And that is, finally, brethren, whatever is true, whatever is honorable, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is of good repute, if there's any excellence, if anything worthy of praise, dwell on these things. Végül testvérem, ami igaz, tiszteletre méltó, helyes, tiszta, szép, jó hírű, dicséretre méltó, ha van valami kiválóság, ha valami dicséretre méltó, ezeken gondolkozzatok.
So our thoughts are important because our thoughts often lead to our behavior. Hát, ahogy már az elején említettük, a gondolataink vezetnek a tettekhez. If we can catch our thoughts, we know what a person is thinking and what they're feeling then. A gondolatok nagyban le tudják írni az illetőt, hogy milyen a másik. So when a person is depressed, I ask them, what kind of thoughts do you have? Amikor egy depressziós emberrel beszélgetek, akkor megkérdezem, hogy mit gondolsz magadról. So I want to know what made them depressed. Mi? I ask them what thoughts they have, because that tells me why they're depressed. Hogy milyen gondolatok foglalkoztatják, mert ez könnyen elvezet a depresszió okához. If you're angry, what are you thinking? Hogyha haragszol, akkor min gondolkozol? I want to know this. Én ezt mindig szeretem megtudni. Because as Christian counselors, then we help them change those thoughts. Ugye, mert nekünk keresztény lelkigondozóknak a gondolkozását kell megváltoztassuk végeredményben. Change our thoughts, change behavior. Mert ha megváltozik a gondolkozás módja, akkor a viselkedése is meg fog változni. But we also realize changing the behavior also changes your thoughts. És viszont a viselkedés megváltozása pedig gondolkozásváltozást hoz. For example, Példát hagy mondjak. if you're depressed and you're sitting in bed, not getting up, Hogyha fekszel az ágyadban depressziósan, nem kelsz föl, not changing your clothes, pizsamában maradsz egész nap, not eating, nem is eszel. very depressed. Nagyon depis vagy. And then I get you to get up, Akkor megkérlek, hogy kelj föl, get dressed by a certain time, ha bizonyos időn belül öltöz föl. put makeup on if you're a woman, Ha hölgy vagy, akkor sminkelt ki magad. and some men. Néha a férfiakat is megkérem, hogy jobb lenne, is sminkelnék magukat. And you set a schedule when to wash clothes, when to go shopping, when to call a friend. És a naptárba írd be, hogy mikor fogsz elmenni vásárolni, mikor találkozol valaki baráttal. You start to become less depressed. És ilyenektől, ilyen egyszerű dolgoktól kevésbé lesz depressziós az illető. When you start doing behaviors that are not depressive, you become less depressed. Hogyha olyan tetteket hajt végre, ami a depresszióját, tehát kevésbé lesz depressziós, ha csinál valamit. Igen. This is why we encourage people that are depressed to make a schedule of non-depressive behaviors. Tehát ezért van az, hogy azok az embereknek, akik depressziósak, megpróbálunk olyan feladatokat adni, ami nem depressziós típusú feladat. Ja, jó, ezt majd lefordítjuk. He has a saying about this, very wise one. What's that? Még egyszer lassabban. It's easier. Very nice one. It's a native Hungarian saying. Igen. But I must know. What's that? Yeah, it's easier to act in. Into the motivation. Látod, tudod? Tehát, Instead, we motivated us into the action. Say again, please. Yes, very good. na, igen, így van. Egyetértek. Another way we say it in regards to God's will is it's easier to steer a moving car than one that's sitting still. Ezt egyszerűbben elmondom. Könnyebb egy olyan autót kormányozni, ami halad, mint egy álló autót. Because when the car stopped, it's hard to turn the wheel. Mert amikor áll a kereke, akkor nehéz forgatni. But even if you go 1 mile an hour, now you can turn the wheel easily. De ha már 1 km/órával megyek előre, már sokkal könnyebb kormányozni. So in understanding God's will, sometimes we have to go ahead and step out in faith and start moving, then God will direct us. Tehát, hogyha Isten akaratát akarjuk megtalálni, megkövetni, akkor általában mindig el kell induljunk hozzá, mert úgy könnyebben... And we'll talk about how to find God's will later. Még erről is lesz szó később, hogy hogyan ismerjük fel Isten akaratát, hogy mi Isten akarata. Okay. Another technique to control anger is learn how to be relaxed.
A haragkezelésnek a következő fajta technikája, az pedig megtanulunk lazítani. So, if I asked you, where in your body do you feel your anger? Ha megkérdezem, hogy a testedben hol érzed a haragot? I feel it in my stomach. Én általában a gyomromba. Where do you feel your anger? Te hol szoktad érezni? Shoulders, okay. Okay. Válladon. Shoulders also. Okay. One person told me they feel in their head, okay. Fejedbe? Igen. Throat, oh, okay. Torkodba. Some people say their jaws, they clench Igen, their van, akinek teeth. az arcizma se rezdül. One person said to me, he has a feeling of just a light sweat over his whole body. Just kind of gets. Van, aki azt mondta, hogy ilyen hirtelen leizzad. The reason why we ask is this: your body will often respond quicker than your mind. Sokszor a testünk gyorsabban reagál, mint az elménk. This is why when you touch a hot stove, you don't stop and say, "Stove is hot. Move your hand." Amikor ott a forró tűzhely, akkor nem azt mondod, hogy ó, ez a tűzhely forró, emeld fel a kezed. You go, "Ow!" Hanem Your body responds quicker than your brain. a tested hamarabb fog reagálni, mint az agyad. Same thing happens with our emotions. Az érzelmekkel is így vagyunk. Based on habit. Nyilván ez szokás kérdése is. So, if you get tension in your face when you are angry and you're talking to somebody, Hogyha dühös vagy valakire, és érzed már az arcodban érzed a dühöt, and you notice that your jaw's getting tight, érzed, hogy az ízületeid megfeszülnek, then you say, "Lord, help me, I'm getting angry. What's making me angry?" akkor már imádkozz, hogy Uram, segíts, mert érzem, hogy elönt a düh, a harag. Because then you can start to control it. Mert nyilván próbálod kontrollálni. Your body responds quicker than your mind. De a tested mindig hamarabb fog reagálni erre a helyzetre, mint az elméd, az agyad. All of a sudden your shoulders are getting tight. Hogy What's the person saying that's bothering me right now? megmerevettek a vállaim, hogy ez mi a következő. So we teach people how to relax. Meg kell tanítanunk az embereket, hogyan engedjék, hogy lazítsanak, hogyan engedjék el magukat. And people should do this anyway. Ez amúgy se árt egyébként. Relax the music, Hogyha olyan zenét hallgatsz, ami lazít, walking in the garden. vagy kertbe mész egy kört. But sometimes it's too long to do those things. You need to do something quick. De sokszor ugye ez időbe telik, tehát van, amikor nagyon gyorsan kell lazuljál. Your body only tightens or loosens all the muscles of your body. Az izmaidnak kétféle állapota van, vagy el van lazulva, vagy megfeszül. And if it gets caught in the middle, it's called a Charlie horse or a cramp. If the muscle gets tight or loose, but it gets caught in the middle, like a knot. Olyan görcs, tehát hogy lehet még izomgörcs. Okay. So, if you go to a chiropractor or you go to a physical therapist, Tehát, hogyha elmész egy fizikoterápiára, vagy egy csontkovácshoz, and you have a knot in your back, mert van a hátadba egy what do they do? dió, csomó, Right? They push it. elkezdi nyomni. Why? Miért? Because your muscles either tighten or loosen. That's all they do. Mert az izom 2 dolgot tud csinálni, vagy összehúzódik, vagy ellazul. If I can make your muscle tighter, it will release automatically. Mert hogyha az izmot ő még jobban megfeszíti, akkor egy idő után automatikusan elernyed. The physical therapist or chiropractor, they're not releasing the muscle. They're making it tighter. Ő igazából nem is nagyon az izmot látja, vagy nem, ő csak annyit tud, hogy túlfeszültséget okoz benne, hogy ellazuljon. Coaches, when a child has a Charlie horse, walk it off, kind of a thing, right? When a athlete, football or soccer or Tehát whatever, ugye van a focisták, mondjuk őket ismerjük, and they get a cramp, és begörcsöl a lába, and the coach says, walk it off. és az, hogy járt ki, tehát hogy gyalogolt ki belőle. Úgy. All they're doing is making that muscle tight. Nem azt csinálja, hanem azt csinálják, hogy még nagyobb feszültséget okoz a lábába. And then it releases. És magától elernyed. But it'd be easier De if
if the coach stopped and tightened the muscle. Tehát ugye sokszor látjuk, hogy visszafeszíti az izmot. Tehát, hogy amikor begörcsöl a lába, akkor visszafeszíti, és nagyon gyorsan elernyed. And it will release. És egy pillanatok alatt elernyed az izomgörcs. But coaches don't have time. De errehez is idő kell, tehát ezeknek a gyúróknak is van rá idejük. They're watching the whole game. Az egész meccs ott van előttük. So we teach progressive relaxation. Hát nekünk egy folyamatos lazulást kell megtanítanunk a egyéneknek. Want to do it? Szeretnéd? Dun, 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 dun. Okay, so if you can learn how to relax your muscles, you can do this anywhere you're at. Hogyha saját magad megtanulod azt, hogyha az izmaidat hogy lazítsd el, akkor ezt bárhol, bármikor meg tudod tenni. Make them tight and then they release. Feszítsd meg, és ellazulnak. This can be done in a car, Ezt meg lehet csinálni egy autóban, when you're talking to somebody, miközben beszélsz valakivel, in the church service, akár még az Isten tisztelet alatt is. wherever you need to relax that muscle. El tudjuk lazítani az izmunkat. But first you need to learn how to do it. Nyilván ez meg kell tanulni, hogy hogyan kell ezt csinálni. Do any of you wear contacts? Do you? Contacts. Contact Yes. lens. Yes. Valakinek van kontaktlencséje? Hord kontaktlencsét? Soft or hard? Soft is okay. Puha vagy kemény, a puha az jó. Soft is good. Puha kontaktlencsék azok jók. Whenever you relax, people don't know this. Whenever you relax, your eyes go back a little bit. Amikor valaki ellazul, ezt nagyon kevesen tudják, hogy a szeme följebb megy. Like when you sleep. Kicsit olyan, mintha amikor alszol. Same thing. Ugyanaz a... So if you have a hard contact, Ha valaki úgy lazít el, hogy kemény kontaktlencsét visel, akkor felakad, nem tudom, hogy... yeah. But Fáj neki, hogy ellazult. soft contacts, no. De Okay. a puha lencsénél ez nincs. Okay, let me show you. Na, megmutatom. Okay. Everybody, squeeze your hand. Mindenki fogja, Hold your szorítsa fist. Hold it as ökölbe tight as you kezét. can, Olyan erősen szorítsd, ahogy csak so bírod. that the knuckles turn white. Úgyhogy fehér legyen Hold it. a tartsad. Now let it go suddenly. Hirtelen engedd el. Notice how it tingles? That's the difference between being tight and being relaxed. Ez a kettő közötti különbség, amikor feszül, meg elengeded. Now take both hands, Most fogod mind squeeze. a kettőt, szorítod, Squeeze them tight, erősebben, and then relax. utána elengeded. Notice how it feels. Keeping your Érzed a hands, különbséget? keeping your hands relaxed, Most like you're trying to show me your muscles. Squeeze your arms together, keeping your hands relaxed. Tartsd lazán a kezedet. Show your muscles. Hold it, Tartsad, hold it. tartsd. We do a lot with your arms because you hold a lot of tension in your arms. A karjainkban nagyon sok feszültség halmozódhat föl. Now hold your arms out as if you turn your elbows inside out. Amikor kifordítod a tenyeredet. Hold it, Tartsad, hold it. még mindig. Notice how it feels when it's tight. Amikor már érzed, hogy feszül, Now relax. akkor elengeded. Okay, your arms start to get warm, aren't they? Kicsit olyan, mintha meleg járnál. Now, not hitting the person next to you, push out against the wall. Most úgy, hogy nem vágod orba a melletted ülőt, nyomd ki a falat magad mellett. Push. Nyomjad. Said why not? Okay. Feel the tightness, you feel the heaviness. Okay? Érzed a nehézségét? Now let your arm relax. Okay. Utána elengeded. Okay, going up from your arms to your neck, to your head. A kezeinkről áttérhetünk This is a hard one. Wrinkle your forehead. Raise your eyebrows. Az arcunkra, emeld föl a szemöldöködet, húzd föl. And wrinkle your forehead at the same time. És? Raise your eyebrows and wrinkle your forehead at the same time. És ráncold a homlokod. Emeld föl a szemöldököd, és ráncold a homlokodat egyszerre. Hold it. Ezt veszi a kamera? Hold it. Okay, now. We are recording it. Oh, we're recording.
Watch him. Okay. Okay, now with your eyes closed, Csukd be a szemed, squeeze your eyelids together tight. és szorítsd erősen a You szemed. probably see some stars or Hát, hogy some... már csillagokat látsz. Hold it. Nem baj, tartsd. Hold it. Now let your eyelids just rest gently on top of each other. Úgy egymásra szoruljon. Now with your eyes closed, have your eyes go up to the right, down to the left. Csukva van a szemed, de úgy csinálj, mintha fölnéznél, meg lenéznél, meg jobbra néznél. Gently going around. Gently moving around. Lágyan körözz a szemeddel. Okay, now let your eyes relax. És most engedd el. Now pull your upper lip back as if you're trying to brush your teeth. Most úgy tartsd a szád, mint amikor fogat mosol. Okay, hold it. Tartsd így. Hold it. Tartsd. And now let your lips relax. És Okay. engedd el. Now, squeeze your jaw together as if you're trying to bite something. Squeeze it together. Így These are some of the strongest muscles in your body. So when you squeeze your jaw together, you can touch your temples and feel how it contracts. Hogy ez igazából a legerősebb izmod, de itt halántékodnál is érzed. Okay, hold it. Some people have problems just with their jaws because of the tension. Okay. Now let your jaw relax. Most elengedheted. Going down to your tongue, push your tongue against your upper A front teeth. nyelvedet nyomd a felső állkapcsolathoz a fogaidhoz. Push your tongue against your upper front teeth. Push it against. A fogad belül, hátul. Hold it. Okay, now let your tongue relax. Most engedd el. Now going from your head to your neck, put your head down. As if you're trying to touch your chin into your chest. Hajtsd le a fejed úgy, hogy az álladdal próbáld megérinteni a mellkasod. Notice the tightness in the back of your neck. Hogy ilyenkor a nyakat feszül. Now as you relax your head, just let it move gently from the right to the left. Hogy lassan jobbra-balra fordítod. Like a gentle breeze was blowing your head back and forth gently to left and right. Úgy lágyan jobbra-balra. Neck relaxing very much. Ilyenkor a nyak ellazul. Okay, now going down from your neck, arch. Now you sit down, arch your back as if it's a C backwards. Ülsz, próbáld Arch your back, shoulders back. a válladat hátra Notice the tension in nyomni, your chest and back. széknek a hátadat és a vállad hátra nyomni. Hold it. Hold it Tartsd még ott, and relax. és engedd el. And now, without kicking people, stretch your legs out. Let's see. So, now, stretch your legs out. Nyújtsd ki a lábad, Put your toes down. és a lábfejedet hajtsd le, Hold it. spiccbe. Toes touches your legs. This is a good exercise also for your stomach muscles. Hold it. Hold it. Tartsd úgy, Let's relax. és engedd el. Okay. Put your stomach now. Make your stomach very hard. Most próbáld a hasizmodat So when you feszíteni. push it wouldn't go anywhere. Úgy, mint ha ki akarnád nyomni a gyomrodat a hasadon. Hold it. Just relax. Most engedd el. Now going up to your lungs. Tüdőd is, Your eyes closed. csukott szemmel, Breathe in through your nose. az orrodon belégzés, Breathe out through your mouth. és fújt ki a szádon. Breathe in through your nose. Orrodon belégzés, szádon kilégzés. As you breathe out, say the word relax to yourself. Breathe in deeply. Mély lélegzetet vegyél, Relax. és lazítsd el magad. With each breath, your lungs fills up with air. A tüdőd megtelik levegővel, And as you breathe out, kilégzel, your lungs relax. akkor a tüdőd is ellazul. Each time you breathe, you're more relaxed. És minél többet lélegzel, annál lazább lesz. And we count down from 1 to 5. When we reach 5, you'll be open your eyes and be very relaxed. Ötször megcsinálod, és utána kinyitod a szemed, akkor sokkal ellazultabb leszel. And you'll be able to take a break or to drive anything later tonight. You'll be able to drive later tonight when you need to. Akár vezetni is képes lesz.
ha szükség van rá este. How do you feel? Hogyan érzed magad? If you practice this at home, Érdemes otthon gyakorolni. if you practice this at home, you're able to then, if you notice your muscles getting tight, just make that muscle tight that you feel, and it'll relax. Hogyha ezt otthon úgymond begyakorolod, akkor mikor jön az érzés a valamelyik testrészedbe, ahol a dühtől szokott, akkor képes leszel ellazítani. Teaching people this simple technique helps a lot. És képzétek el, ez az legegyszerű dolog nagyon sok embernek nagyon sokat segít. Okay? You see. Okay, time out. Az a időkérés. Time out's a good technique for children, but also for us as adults. Ez nem csak a gyerekeknél működik nagyon jól, de hanem felnőtteknél is. People used to say, count to 10 and your anger will be gone. Szokták mondani, számolj 10-ig, és akkor lenyugszol. I think some people have to count to 1,000. They're so angry. Valakinek 1000-ig is kéne számolnia. So it's really only taking a break away from what you're mad about. Ez Is csak counting. azt jelenti, hogy egy picit eltávolodsz attól, ami a haragot kiváltja. It's taking a break so you calm down. Hogy egy picit szünet, és a szünettől alatt lenyugszol. If you're in a relationship with a spouse or boyfriend, girlfriend or friend, you have to make sure you let them know what you're doing. Hogy ha ezt a családba csinálod otthon a házastársad előtt, vagy a barátaiddal, a barátnőddel, akkor azért jó, ha ők, a másik fél tudja, hogy te mit csinálsz éppen. Because I've had many couples when the guy will just walk away when he's mad. Vannak a házastársak közül olyanok, akik ha megharagszanak, dühösek, akkor egyszerűen faképnél hagyják a másikat, tehát elmennek. And the wife or husband will follow after them and say, don't leave, don't leave. És akkor a másiknak jelz, most hova mész, most hova mész? And it leads to an argument or even a fight. Igazából egy veszekedés, vagy egy háború elől menekül. One lady grabbed onto her husband's leg. Grabbed onto her husband's leg. Volt olyan hölgy, aki a távozó férjének a lábánál fogva ragadta meg. He went, És így ment ki, hogy she wouldn't let go. nem engedte, hogy szünetet tartson, eltávolodjon. So the police were called. Még a rendőrséget is ki kellett hívni. Who got arrested? Ha ki kéne hívni a rendőrséget, most valami kit tartóztatnak le? The man. Because she had scars rough from being pulled on the ground. Azért, mert ugye az látszik, hogy a feleségét húzza a földön fekvő feleségét, ráncigálja. So I taught that couple, same couple, I said to them, okay, you need to give the other person a signal you're coming back. You need to let them know when you need a timeout. Kezeltem ezt a házaspárt, és akkor mondtam nekik, hogy ez mindez rendben van, de ha te távozni akarsz, akkor valahogy jelezzed a másik felé, hogy mindjárt visszajövök. Tehát, hogy ha lenyugszom, akkor visszajövök. For example, you may say to a person, I need a half an hour to cool down. Leave me alone for half an hour. Mondd ezt másról, hogy figyelj, most szükségem van fél órára, most hagy magamra, vagy én elmegyek fél óra múlva visszajövök. Some people say I need a whole day. Van, akinek azt mondja, hogy egy napra elmegyek, és egy nap múlva jövök vissza. Every person's different. Mert mindenkinek ez más. Now let's talk about a biblical principle. Itt előveszek ismét egy bibliai alapelvet. Ephesians 5. Az Efézus 4. Efézus 4-ből. Where it says, don't let the sun go down upon your wrath. Hogy ne engedd, hogy a nap lemenjen a te haragodon. You've heard this? Ezt hallottátok már, ugye? And so many times people will say, I've got to fix this right now. Mindenki azt mondja erre, hogy igen, tehát most ezt meg kell javítsuk, tehát hogy ezzel most dolgoznunk kell. We can't go to sleep angry. Nem fekhetünk le haraggal. Heard this? Ezt hallottátok már ezt? Many times. Én sokszor. So what happens if you're having an argument 1 minute before darkness? És akkor, de mi van, hogyha a veszekedés naplement előtt 1 perccel történt? What happens if you have an argument after it's dark? Akkor ezt már csak, vagy mi van akkor, hogyha már lement a nap, és akkor vesztetek össze? Next.
What's that? You have one whole day for the next. Actually, we go back to the same principle. What did they teach in the biblical days? Igen, most visszamegyünk oda, hogy a bibliai időkben mit tanítottak. Don't let the sun go down upon your wrath. Ne menjen le a nap a te haragodon. How did God count time in the creation? Isten hogy számolja a napokat a teremtéskor? The evening and the morning became one day. És lett este és reggel egy nap. Not the morning to the evening, Nem reggeltől estig, evening to the morning. hanem estétől reggelig. In the Hebrew culture, that passage means don't let another 24 hours go by until you have settled the issue. Ezt mostani magyar lefordítva, ne teljen el 24 óra úgy, hogy nem rendezed a helyzetet. Don't let the next sun go down without you dealing with this. Ne engedd meg, hogy még egyszer lemenjen a nap ezzel a helyzettel. That's the Hebrew culture. Ez a héber gondolkozásmód. And it's also very practical, because the Bible is very practical. Ahogy a Biblia nagyon gyakorlatias, ez is egyébként nagyon gyakorlatias. It means don't hold on to your anger. Azt mondja, hogy ne tartsd a haragodat, ne tartsd meg, So deal with it soon. hanem minél hamarabb rendezd. But if you're fighting at night, it's probably a good thing to say, okay, we're not getting anywhere. Let's go to sleep, and tomorrow at this time we'll deal with it. Hogyha most este veszel össze a társaddal, akkor lehet, hogy jobb azt mondani, hogy jó, most erre aludjunk egyet, holnap ilyenkor majd leülünk, megbeszéljük. Make sense? Nem logikus? Many times we argue and we get worse and worse and worse before it gets better. Általában vitatkozunk, és nem jobb, hanem egyre rosszabb lesz. Don't let the sun go down upon your anger. Don't let another 24 hours happen before you deal with it. Tehát, hogy ne várj többet, mint 24 óra, hogy elkezd a helyzetet kezelni. That's also how we figure out how many days Jesus was in the grave and everything else, right? Because you have the afternoon of the one day. Biztos hallottátok már, hogy ezen vitatkoznak, hogy a Jézus hogy is volt a sírba, hogy most este kezdődött, és akkor 3 teljes nap, vagy a harmadik nap, vagy mikortól meddig volt. Because when he was crucified up to, the time that it became dark, that was one day, Friday. Mert ugye pénteken feszítették keresztre, tehát ott délután volt már a naplement előtt. Saturday till the next evening was second day. Szombattól a második estéig, vagy a második. Saturday night until Sunday morning was the third day. És a harmadik nap az pedig vasárnap reggelig tartott. Right? That's what we do, because that's based on the Hebrew way of counting days. Ők így számolták a napokat. Tehát estétől estétől reggelig. Igen. Good. It's very interesting. I had a forensic anthropologist come to me. I did a radio show for 15 years, as I mentioned. So I had a forensic anthropologist. He identifies the dead. Egy antropológussal volt egyszer egy beszélgetésem. So he said to me, Azt mondta, how do we say 3 days for Jesus in the tomb? hogy mondhatjátok, hogy Jézus 3 napig volt a sírban? It's what I said already. Ahogy az előbb mondtam. But why is that important? De egyébként mondom, ez miért fontos? He shared with me, it takes 48 hours for every cell in the body to die. Azt mondta nekem, hogy ahhoz, hogy egy testben minden sejt meghalljon, ahhoz 48 órára van szükség. Jesus was not in the grave 48 hours. Why is that important? Hogyha Jézus nem volt 48 óránál tovább a sírba, akkor ez miért is fontos? After 48 hours, the body goes into corruption, starts to decay, starts to stink. 48 órával a halál kezdete utántól kezd el bomlani a test. In the book of Acts and also in the Old Testament, Az apostolok cselekedeteiben is, meg az Ószövetségben is, the Bible says he will not allow his Holy One to suffer. Yes. tehát, hogy nem hagyom, hogy a romlásnak induljon a teste, hogy ez van a... But we know Jesus died because the spear entered the side. Ezt tudjuk, hogy Jézus halála azzal kezdődött, hogy az oldalát átdöfték. God made sure we knew that. Ezt Isten biztosra akarta tudni, hogy ezt mi tudjuk. Because the mixture of the blood and the water meant that the sac around the heart was ruptured. Mert az, hogy víz és vér folyt ki, az azt jelentette, hogy a szívében There's a sac around the... megrepett, tehát hogy megrepettek a
So we know Jesus died, Úgyhogy Jézus igazán akkortól halt meg. but his body did not decay. De a teste nem indult bomlásnak. And that's important because the Bible said it should not decay. Mert ezt a Biblia előre elmondta, hogy nem hagyom, hogy a teste bomlásnak induljon, rothadást lásson. Again, based on Friday the first day, Saturday the second day, Sunday the third day. Ugye azért van a 3 nap, hogy pénteken indul, vasárnap vége, és mégis 3 nap. When did Jesus die? Mikor halt meg Jézus? What time? 3 óra, 3 o'clock? 3 o'clock on Friday, Péntek 3 óra, the first day. az első. 24 hours is Saturday at 3 o'clock. Ugye 24 óra az akkor telt el, amikor szombaton 3 óra volt. 48 hours is Sunday at 3 o'clock. A 48 óra az pedig akkor lenne, mikor vasárnap délután 3-kor, When the body will start to decay. amikor elindul bomlásnak a test. When did he rise again? When did Jesus rise De again? mikor támad föl Jézus? Early. Early. Sunday Vasárnap hajnalban. So this is from a scientist Hát ő egy tudós volt, akivel beszéltem. explaining another one of the miracles of God. Ő maga mondta ki, hogy az Istennek egy újabb csodája. So even in his death, he satisfied the Old Testament prophecy. Még a halálában is egy ószövetségi proféciát töltött be, His body would not suffer decay. hogy a teste nem indult bomlásnak. Okay. Any questions? Van-e kérdés? Okay. So, but time out is allowing your attention to lower. Time out is allowing your attention to lower. Az időkéréssel is gyakorlatilag kicsit lazulsz, tehát elengeded a... Come to agreement with your spouse, your partner, about how long you're going to be gone. Jó, hogyha megegyeztek a házastársaddal, vagy ez meddig tart ez az időszak. And that you're coming Mennyi back. időre van szükséged. And that you're coming back. És amikor letelik ez az idő, akkor tényleg menj vissza. Many arguments happen because a husband or wife or a spouse or boyfriend or girlfriend, they think, they're leaving me, they'll never come back. Sokszor ezeknél az időkéréseknél a másik fél úgy értelmezi, hogy elmegy és nem jön vissza. Okay. I'm trying to go to 4 o'clock, then we'll take a break. Is that okay? Mindjárt 4 órakor tartunk akkor egy szünetet, jó? Pár perc. Okay. So, also to control anger is to learn how to communicate. Az, hogy hogyan kezeld a haragot, az a kommunikációval is összekapcsolódik. And I actually do communication exercises with a couple. Továbbra is maradjunk a házastárs példájánál. And if we had time, we'd do that, but we don't have time today. Nincs annyira sok időnk, But we can do that next year. de ma jövőre, ha jöttök, akkor lehet, hogy meg csinálunk valamit. Another one is called assertiveness. Asszertivitás a másik. Okay. So as Christians, well, we have here at the picture, you have a person that is passive, assertive, and aggressive. Ugye van a felső nyíl fölött a személy, aki lehet passzív, lehet magabiztos, vagy agresszív. The passive person is one that lets people walk on them like a doormat. A passzív, a személy az az, aki hagyja, hogy lábtörlőnek kezeljék, tehát hogy az emberek, That's why we call it a doormat. így hívjuk őket, hogy ők lábtörlő. And what do you do with the doormat? Mit csinálsz a lábtörlővel? Beletörölheted a lábadat. Wipe your feet on it, yes? So, or a person can be aggressive in how they deal with things. Vannak az agresszív emberek, ők hogyan kezelnek helyzeteket. And this is a gun. Azt írtuk oda, hogy fegyver. Give me what I want. I don't care about you. Nem érdekel, hogy neked mi van, add ide nekem, ami nekem kell. So this is the person always having to obey and do everything that the husband wants. Tehát például, ha feleségekről van szó, ő az, aki mindig azt csinálja, amit a férje akar. And this is the husband or the wife saying, you must do what I say no matter what. Így meg a feleség mondja azt, hogy azt csinálod, amit én mondok. Learning how to be assertive in marriage means
I meet your needs, but you need to meet my needs also. Just work together. A házasság az úgy működik jól, hogy én tudom a te szükségleteidet, te az enyémeket, és ezeket próbáljuk kielégíteni. And in counseling for the couple, it's good to do that where you teach them how to talk right in front of you. Amikor egy házaspárt lelkigondozol, akkor igazából lehet, hogy azt is meg kell tanítani, hogyan beszélnek egymással a te jelenlétedbe. So where should the Christian be? Tehát egy jó keresztény hol van ezen a vonalon? Passive, assertive where you have balance, or being aggressive? Passzívnak kell lennie, agresszívnak, vagy magabiztosnak? Okay. A megkülönböztetés kérdése. Can you explain more? Az, hogy mit értesz alatta? Időnként kell én határt húzni, és azt mondani, hogy eddig és nem tovább, és ezt nem hiszem, hogy nem. Sometimes I need to lay boundaries. That's like Okay. self. This is what I do, but I will not cross this line. Okay. Okay, good. Yeah. And mostly we need to, és leginkább kiegyensúlyozottságra kell So you have to be balanced. Okay. Yeah. és időnként áldozatokat kell hozni, de bölcsen józanul. And we have to make sacrifices wisely, time to time. Okay, so balance. És ez is kiegyensúlyozott. May I assert to you that as Christians, we are to be sometimes passive and also balanced. Mert a jó keresztények néha lábtörlők, de kiegyensúlyozottak inkább. When should we be passive? Mikor kell passzívnak lennünk? And Peter talks about following an example of Jesus, and he suffered when he was being punished for being the Messiah. Péter írja azt, hogy Jézus elszenvedte értünk az áldozat, ő vállalt az áldozat szerepét, szenvedett helyettünk. It's the disciples in the book of Acts when they were beaten, and they said that they were, yeah, go ahead. Amikor a tanítványokat megverték az apostolok cselekedeteiben, That they were honored to be able to suffer like Jesus. akkor ők ezt megtiszteltetésnek vették, hogy Jézus nevéért szenvedhettek. So we are passive when we are attacked for our faith. Akkor kell passzívaknak lennünk, amikor a hitünk miatt támadnak minket. We accept that as a blessing. Ezt vedd áldásnak. But we are assertive at other. Whoops! What happened there? Here we go again. pressed the button. Here we go. But we are assertive when we should be that as well. Paul was assertive when he said, "I appeal to Caesar." Amikor például Pál a császárra appellált, akkor ő igazából asszertív volt. So a brother was correct. It has to be a matter of discernment. Igen, itt megkülönböztetni kell, tehát különbségeket kell tudni tenni helyzet közt. So Paul could have just took the determination of Felix, the king, or Felix. Tehát a Pálnak is különbséget kellett tenni, mikor Félix király előtt volt. But he said, "I appeal to Caesar." Hogy mikor azt mondta, hogy a császárra appellálok. So this is a hard one Ez nem könnyű dolog of egyébként. knowing when you should be assertive, when you should be passive. Hogy mikor kell passzívnak lennünk, és mikor kell asszertív.